A Tisza Löki pályaorientációs szakmai napon a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei kereskedelmi és iparkamara szervezőként és kiállítóként is részt vett. A diákok VR szemüvegeket próbálhattak ki a szervezet standjánál, így az építőipart, a vendéglátást, a szabásvarrást és az autószerelést ismerhették meg. Nagyon nagy érdeklődést látok a gyerekekben. Maga ez a gyakorlati képzőhely is rengeteg színes programmal készült. A szakközépiskolák, szakképzőcentrumok, illetve egyéb cégek, akik itt kiállítóként megjelentek, próbálják megmutatni nagyon sok szakma színes árnyalatát. Kézenfogható szakmákat, kézenfogható gépeket próbálhatnak ki a gyerekek, hogy egy picit közelebb kerüljenek a szakmaválasztáshoz. A kiállítás helyszínéül szolgáló Hotenkolterm Kft. Évek óta fontos szereplője a szakképzésnek. Saját, korszerűen felszerelt a műhelyükben. Az elmúlt években megháromszorozták a tanulószerződéses diákok számát. Már 170 fő választotta a tiszalöki céget a gyakorlati tudás megszerzésére. Maga a cégnek az az elképzelése és az a jövőbeni kép alakul ki közöttünk, a kollégákkal, a szakoktatóinkkal közösen karöltve, hogy megpróbáljuk a kornak megfelelő, korhű 21. századba beilleszkedő szakmai tudással rendelkező dolgozóknak a kialakítását, kiképzését. Ezekkel az emberekkel a jövőben teljes mértékben azt szeretnénk, hogy piacképesen az ipar számos területén megállják a helyüket. A tiszalöki cég második pályaorientációs szakmai napján 22 bemutatkozó vállalat vett részt. Félelmetes kínálat van. Azt gondolom, hogy ez az út, ez a pálya, amit a HCT és az ügyvezetője elkezdett bejárni, az a jövőbe mutat. Úgyhogy itt a 21. századi technológiát látjuk, és ez egy nagyon komoly motiváció a fiataloknak. A környék iskoláiból érkeztek a diákok a szakmai napra. 10 település, közel 300 általános iskolás, felső tagozatos tanulója vett részt a rendezvényen. Hogyha a diákok megismerik ezt, egy jó szakmát választanak, az biztos élethelyzetet, biztos egzisztenciát jelent, mert a magyar gazdaságban már munkaerőhiány van. A tanulmányaik alatt ösztöndíjat kapnak, szociális alapon is kaphatnak ösztöndíjat az új rendszer szerint, illetve tanulószerződés alapján kapnak ösztöndíjat, és ezáltal megtanulnak tudatosan gazdálkodni, elsajátítanak egy szakmát, biztos egzisztenciával, ez jó nekik egyéni életükben, jó egy közösségnek, jó egy településnek, jó egy országnak. Hiszen minél több szakemberre van szükségünk, hogy ezt a gazdasági növekedést fönntarthassuk. A szakképzés azért is lehet népszerű a diákok körében, mert a tanulószerződéses diákok pénzt is kapnak tanulmányaik alatt, így havonta több 10 000 forintos fizetést is hazavihetnek.